As usually, I would like to begin with a short word of prayer. Ahogy általában most is szeretném egy rövid imával kezdeni. And we're going to take a look at Darwin's doubts. És megnézzük Darwinnak a kétségeit. Is the emperor naked? Vajon a császár meztelen? Let us pray. Imádkozzunk. Father in heaven, Mennyei Atyánk, thank you for this day. hálásak vagyunk ezért a napért. Thank you for life. Köszönjük neked az életet. Thank you for joy. Köszönjük az örömöt. Help us, Father, as we are addressing this important question. Atyánk, segíts bennünket, ahogy megvizsgáljuk ezt a fontos kérdést. May we see the facts, Segíts, hogy láthassuk a tényeket. and may we see what is in nature. És segíts, hogy megláthassuk, hogy mi van a természetben. And help us to explore you. Segíts, hogy felfedezhessünk téged. In Jesus' name, Jézus nevében imádkoztunk. amen. Amen. Please be seated. Foglaljatok helyet. Now, Darwinian evolution A darwini evolúció has two main concepts evolúciónak két fő felfogása van. at its core. Az ő saját magjában. It has to do with universal common descent. Az egyetemes közös őssel kapcsolatos. We discovered this morning that Darwin's evolution, the way he saw evolution, Ma reggel megvizsgáltuk azt, hogy ahogyan Darwin nézte az evolúciót, it was a kind of a tree of life. az olyan volt, mint az élet fája. And evolution is a gradual sequence or process És az evolúció egy fokozatos sorozat folyamat, where new life forms amikor új életformák and species are being formed. és fajok jönnek létre. And because of that, És emiatt, as it is like an evolution that is going upwards, ahogyan látjuk, hogy az evolúció így fölfelé halad, from that single cell or from that single bacteria, abból az egysejtűből, vagy abból a baktériumból, it is going upwards fölfelé megy, from the simpler to the complex, az egyszerűbből a bonyolultabb felé. from the small to the big, A kicsiből a nagyra. and everything is going to be more complex. És minden egyre összetettebbé válik. But you need to have a mechanism De fontos, hogy legyen egy mechanizmus, that is driving this evolution, ami vezeti ezt az evolúciót. that is driving these changes. Ami vezeti ezeket a változásokat. And Darwin suggested, És Darwin azt feltételezte, he said, hogy minden élő szervezet, ami valaha is élt ezen a földön, ugyanannak az ősi formának a leszármazottja. in other words, we are all related to all the organisms that exist. Más szavakkal minden szervezet, ami csak létezik, mind rokonságban, kapcsolatban áll egymással. And that thing here is basically the universal common descent. És ezt úgy mondja, mint az egyetemes közös ős. But the mechanism that drives Darwinian evolution De az a mechanizmus, ami vezeti a darwini evolúciót, is natural selection. a természetes kiválasztódás. And random mutations that are occurring in the genotype Véletlenszerű mutációk, amik a genotípusban jelennek meg. and natural selection takes place on the phenotype. We've been De a discussing these természetes things. kiválasztódás a fenotípuson történik, ma reggel erről beszélt. And so you have a single tree of life. Szóval ott van az élet fája, It contains all kinds of branches. mindenfajta ágai vannak, And I need to point out, which is crucial, és szeretném bemutatni azt, ami nagyon fontos. this is a gradual evolution. Ez egy fokozatos evolúció. All organisms have descended from that single thing, Minden szervezet abból az egysejtűből származik. that common ancestor. Ebből a közös ősből. And this single tree is also called És ezt az életfát úgy is hívják, monophyletic tree. mint a monofiletikusi fa. Mono being what? Mono az mit jelent? One. Egy. And phyletic, És a filetikus, phyla is the basic organisms within a particular group. ez a fájla, ez egy bizonyos szervezet, egy csoporton belül, az alapvető szervezet. And this is the tree of life. És aztán így megkapjuk az élet fáját. This is the standard view of Darwinian evolution. Ez az általánosan elfogadott nézet a darwini evolúcióban. And this is the generally accepted view amongst the scientific community. És ez az általánosan elfogadott nézet a tudományban is. This is also what we are being taught in schools and at universities. Ezt tanítják az iskolában és az egyetemeken is. And they are teaching us exactly how this evolution of life has actually occurred. Pontosan így tanítják, hogy az evolúció így történt. And
Let us read two statements. Olvassunk el két mondatot, két állítást. Because these two statements Mert ez a két állítás is the general view among the people az általános nézet az emberek között in society. a társadalomban. Let us read what Dennis Alexander says. Nézzük meg, mit mondott Dennis Alexander. Az életnek minden veszélyét és ágát időben vissza lehet vezetni a törzshöz és a gyökerekhez, ahonnan az egész bokor ered. So every twig and branch that exists, Szóval minden vessző és ág, ami létezik, according to him, ő szerinte can all be traced back to that one common ancestor. visszavezethető ahhoz a közös To őshöz. that universal common descent. Ahhoz az egyetemes közös őshöz. And he says it is a fact. És azt mondja, hogy ez egy tény. Let me quote from this man. Hadd idézzek ettől a férfitől. Now you may think that I am obsessed with Richard Dawkins. Lehet, hogy azt gondoljátok, hogy már rá vagyok kattanva Richard Dawkinsra, Because on all the presentations I say Richard Dawkins this and I critique Richard Dawkins. mert minden előadásban elmondom azt, hogy Richard Dawkins ezt mondta, és aztán kritizálom, hogy mit mondott. But friends, I want him and his followers to be saved. De barátaim, én szeretném, hogyha ő és az ő követői is megmenekülnének, üdvözülnének. And have eternal life. És örök életük lehetne. So yes, maybe I am a devil's advocate. Szóval lehet, hogy én vagyok az ördög ügyvédje, But I need to critique. de muszáj kritizálnom. He said. Azt mondtam. And I find him to be interesting. És nagyon érdekesnek találtam. Teljesen biztonságos azt mondani, hogy ha találkozol valakivel, aki azt állítja, hogy nem hisz az evolúcióban, akkor ez a személy tudatlan, buta, vagy őrült, vagy bűnös. De én nem gondolnám annak. Now before I go through what he actually said, Mielőtt megvizsgáljuk, hogy mit is mondott, I like the way he writes. szeretem azt a módot, ahogyan ő ír. He is controversial. Az ő érveit. He's controversial. He likes to argue. Nagyon szeret vitatkozni. And he likes to make very, very big points so everyone jumps on him. Nagyon megosztó személyiség, szeret nagy ügyeket írni, nagy dolgot írni, és aztán mindenki így ráugrik. I like that. Nagyon tetszik. Because only people like that would change the world. Mert csak azok az emberek szeretik ezt, és csak olyan emberek ilyenek, akik megváltoztatják a világot. If you don't stand for anything, you will fall for everything. Hogyha nem állsz ki valami mellett, akkor bármiért elbuksz. And if there's anything that I respect Richard Dawkins for, És hogyha van bármi is, ami miatt tisztelem Richard Dawkins, is that he is standing for something. az az, hogy ő kiáll valami mellett. He believes in what he believes in. Ő hisz abban, amiben hisz tényleg. But what he believes in, De amiben hisz, is it correct? vajon tényleg helyes? If I would be able to speak to Dr. Dawkins, Hogyha beszélhetnék Dawkins úrral, doktorral, my question would be this. a kérdésem a következő lenne. What would happen Mi történne, if I would present conclusive evidence hogyha meggyőző bizonyítékokat mutatnék from the past 10 to 20 to even 30 years in science a tudományvilágban az elmúlt 10-20-30 évből, that would actually shatter Darwinian evolution? ami megrázná a darwini evolúciót? Now you say, Sebastian, who are you to critique the scientific community? Lehet, hogy azt mondod, hogy Sebastian, ki vagy te, hogy itt megkritizáljad a tudományos világot? I have news for you. Vannak híreim I'm a számotokra. no one. Senki sem vagyok. I'm a peasant. Csak egy paraszt vagyok. I am no one. Senki sem vagyok. But you will see De látni fogjátok, that I am not going to say anything. hogy nem fog mondani semmit sem. I am going to let the scientists speak for themselves, Hagyom, hogy a tudósok magukért beszéljenek, and then you make up your mind. és aztán ti fogtok dönteni. You make up your mind. Ti fogtok dönteni. As I've been telling you, Ahogy mondtam már nektek, I'm presenting the other side of the story. én csak bemutatom a történet másik oldalát. I'm not telling you what to believe in. That is up to you. Nem mondom meg, hogy miben higgyetek, az rajtatok áll. All I want to ask for, listen to the other side and you make up your mind. Csak azt kérem, hogy hallgassátok meg a másik oldalt, és aztán döntsetek. And after the presentation, És az előadás után consider whether I am ignorant, stupid, or insane. fontoljátok meg, hogy vajon tényleg tudatlan, buta vagy őrült lennék? Or perhaps even wicked. Vagy még esetleg bűnös, gonosz? I have a lot of respect for Dawkins and all these scientists. Nagyon tisztelem Dawkins és ezeket a tudósokat, But I am controversial, as you know me.
De én is megosztó személyiség vagyok, ahogy ismertek. And I like to argue. És nagyon szeretek érvelni. And I like to critique. Szeretek kritizálni. And I would like to raise some issues. És szeretnék felemlíteni néhány témát. But in love. Szeretetteljesen. In joy. Örömmel. Not in looking down on someone, but simply have a good discussion. Nem úgy, hogy lenézek valakit, hanem hogy csak legyen egy jó beszélgetés. And as I said in the beginning of this week, És ahogyan mondtam a hét kezdetén, I am on a journey. én egy utazáson veszek részt. And I invite all of you to come with me on this journey. És mindannyiótokat meghívok, hogy gyertek velem erre az utazásra. To discover reality. Hogy felfedezzük a valóságot. And wherever the evidence leads us. És bárhova is vezetnek bennünket a bizonyítékok. May we not turn against the evidence. Ne forduljunk a bizonyítékok ellen. But may we embrace the evidence. Hanem fogadjuk el őket. So now with this long introduction. Szóval ezzel a hosszú bevezetővel. And with these two statements in our minds, és ezzel a két mondattal, amit már felolvastunk, I am going to present arguments for, bemutatok mellette érveket, and when necessary, és amikor szükséges, I will critique this Darwinian evolution that I have presented. Kritizálni fogom azt a darwini evolúciót, amit bemutatok. Is Alexander's statement that we read Alexandernek a mondat, amit olvastunk, true? vajon igaz? That everything can be traced back to its beginning. Hogy mindent visszavezethetünk a kezdetéhez. And also to Dawkins' statement. Let us start. És persze Dawkins állításai szerint. Kezdjük el. I found this picture. Ezt a képet találtam. You are not stupid. Nem vagy hülye. You just have bad luck when you think. Csak rossz szerencséd van, amikor gondolkozol. Let us not have bad luck, friends. Barátaim, ne legyen ilyen rossz szerencsénk. So let us take our thinking things and put them in here. Szóval a gondolkodó dolgunkat fogjuk meg és tegyük ide be. Even call the brain. Hívhatjuk úgy, mint az agyunkat. And let us not have bad luck, but let us think. És ne legyen rossz szerencsénk, hanem gondolkodjunk. One evidence that is usually used to support universal common descent. Az egyik érv, amit arra használnak, hogy támogassák az egyetemes közös ős elméletét, is the notion of anatomical homologies. az az anatómiai homológiának a gondolata. It basically means this. Ez alapvetően azt jelenti, That when you compare the anatomy of different animals, hogy amikor a különféle állatok anatómiáját összehasonlítjuk, what you are going to find amit találni fogsz, is that many body parts az, hogy nagyon sok testrész are remarkably similar. jelentőség teljesen hasonlít egymásra. That is why this evidence is called homology. Ezért hívják ezt a bizonyítékot homológiának. The body parts are similar. Azaz, a testrészek hasonlítanak. If you take a look at homologous bones, hogyha megnézzük ezeket a homológus csontokat, and their structures, és a struktúrájukat, in vertebrate forelimbs, a gerinces mellső végtagokat, you're going to see that a human, a cat, a whale, a bat, láthatunk egy emberi végtagot, egy macska végtagot, egy bálnáit és egy denevérét, even a pigs, még egy disznójét is megnézhetnénk, even a dolphins. vagy egy delfinnek a végtagját is. They have all same or similar or homologous bone structures. Mindegyik ugyanolyan, vagy hasonló, vagy homológiai csontok, azaz hasonlítanak. The question is why? A kérdés az, hogy miért? Now Darwin argued Darwin úgy érvelt, that these homologies are best explained by his theory of descent of the common ancestor. hogy ezek a homológiai hasonlóságok nagyon jól bemutatják azt, hogy tényleg egy közös őstől származunk. The reason why there are these homologies Az ok, hogy miért vannak ezek a homológiák, is because our organisms have inherited these structures az, hogy egy szervezet megörökölte ezt a struktúrát from ancestor they had in common. attól az őstől, aki közös volt több szervezet számára. Why do all these animals resemble homologous bone structures? Miért hasonlít mindegyik állatnak a csontja? The notion is A gondolat az, because they are related to each other azért, mert egymással rokonságban állnak, kapcsolatban állnak, and they have descended from a common ancestor. és egy közös őstől származtak. But for instance, De például pigs and humans a disznóknak és az embereknek do not inherit bones from their common ancestor. ők nem a közös őstől örökölték a csontjaikat. That is stupid. Ez butaság is. So what is it that descends from ancestor to descendant?
So what is it that descends Szóval mi az, ami származik from ancestor az egyik őstől to the descendant? a leszármazóhoz? It is the genetic information A genetikai információ from parent to the offspring, a szülőtől a leszármazóhoz, which is carried in the parent's egg and sperm. ami a szülőnek a petesejtjében és a spermájában And this is található. the information that guides És ez az az információ, ami vezeti the construction of the forelimbs, for instance. a végtagnak az alakját. But of course there are many other body parts. De persze nagyon sok más testrészt is mondhatnánk. And so they develop from the embryo to adulthood. Szóval ahogyan ugye fejlődik az embrióból a felnőtti kiteljesedett korba. And on this basis, Henry G. said, És ezen az alapon Henry G. azt mondta, a közös ős vitán kívül áll, nem a fosszíliák miatt, hanem azok a jellemzők miatt, amelyeket megosztunk, köszönhetően a közös evolúciós születési jogunknál fogva. and this is what Darwin said, És ezt mondta Darwin, módosulásokkal való leszármazásnak a közös ősétől. my question is A kérdésem az, this true? vajon ez igaz? Does anatomical homologies Vajon az anatómiai homológia show that we are coming from a universal common ancestor? bemutatja azt, hogy egy univerzális közös őstől származunk? Well, not necessarily. Nos, hát nem szükségszerűen. For instance, Például, just because some organisms have similar structures, csak azért, mert néhány szervezetnek hasonló struktúrája van, it doesn't necessarily mean ez nem jelenti szükségszerűen azt, that all organisms had a common ancestor. hogy minden szervezetnek közös őse lenne. There are other plausible explanations. Van más valószínűsíthető magyarázat is. One is Az egyik az, that common feature hogy a közös jellemvonások is for common functions. közös funkció érdekében történnek. Harvard paleontologist, Harvardi paleontologist, paleontológus Louis Agassiz Louis Agassiz said that these homologous structures exist azt mondja, hogy ezek a homológiai struktúrák léteznek because of functional reasons. funkcionális okok miatt. Take a look at this example Szóval akkor most nézzük meg ezt a példát. You see a car and an airplane on our picture. Láttok egy kocsit és egy repülőt a képen. Both have wheels. Mindkettőnek vannak kerekei. Not because airplanes evolved from cars, Nem azért, mert a repülőgép a kocsiból fejlődött volna ki, but because they both need to move easily over horizontal surfaces. hanem azért, mert horizontális felszínen mindkettőnek könnyedén kell mozognia. These common features show common function. Ezek a közös jellemvonások megmutatják a közös funkciót. But Brian Goodwin also said De Brian Goodwin azt is mondta, that it could simply reflect hogy egyszerűen reflektált constraints that are imposed upon the structure of the organisms, a kiszabott korlátokra a szervezet struktúráját illetően, which happen by the laws of nature. amit a természet törvényei hoznak létre. In other words, the laws of nature Más szavakkal a természet törvényei ensure that only a certain number of anatomical patterns csak bizonyos anatómiai mintákban léteznek, and which are possible. amelyek lehetségesek. Just as is it with a liquid. Ugyanez a helyzet például a vízzel. Liquid can only take a limited number of shapes. A víz csak egy meghatározott számú formát ölthet. You see, nobody is questioning whether we have common features. Senki sem kérdőjelezi meg azt, hogy vajon közös jellemvonásaink vannak-e. It is obvious. Ez nyilvánvaló. But does this mean that we are all related? De vajon ez azt jelenteni, hogy mind kapcsolatban állunk, mind rokonságban vagyunk? And by the way, És egyébként common features a közös jellemvonások may also mean that we have a common designer. azt is jelenthetik, hogy közös tervezőnk van. Why not? Miért ne? It is a plausible explanation. Ez is egy valószínűsíthető magyarázat. Let me give you a short example. Hadd adjak egy rövid példát. For instance, some of you may know my dad. Például néhányan ismeritek az apukámat. And those of you who don't know him, he's sitting right there. És azok, akik nem ismerik őt, ő pontosan itt ül. So now everyone knows you, Dad. Szóval most már apa, mindenki ismer téged. He likes art.
Nagyon szereti a művészetet. And we have a lot of paintings at home. És otthon elég sok festményünk van. And once in a month, previously, És régebben, egyszer egy hónapban my dad was invited to a very exclusive exhibition az apukámat meghívták egy nagyon exkluzív where kiállításra, only the elite of society ahol csak a társadalomnak az elit rétege were taking place. ment el. And my dad És az apukám was bringing me there. elvitt oda. First I was thinking to myself, Először azt gondoltam magamban, what are we doing there? mit csinálunk mi ott? I can understand that Wallenberg family and dynasty is there. Meg tudom érteni, hogy az a másik híres család és dinasztia miért van ott, And I can understand the CEO of Ericsson being there. hogy a Wallenberg és a CEO of Ericsson is there. CEO Ericsson is miért van ott, But what are we doing there? de mi mégis mit csinálunk ott? I never got the answer. Sose kaptam meg a választ. But then my dad was taking me there De aztán apukám elvitt oda, and he was showing me all of these paintings. és megmutatta a He festményeket. said, this is Picasso. De ez Picasso, This is Van Gogh. ez Van Gogh, This is Monet. ez Monet, This is Dali. ez Dali, This is Andy Warhol. ez Andy Warhol. And many other painters who I have basically forgotten. És nagyon sok más festőt, akikről már el is feledkeztem. Next time we went there, Legközelebb, amikor elmentünk, I didn't recognize the paintings, nem ismertem fel a festményeket, but after a couple of events, de néhány esemény után I was starting to see that each painter elkezdtem észrevenni azt, hogy minden egyes festőnek had a specific way of painting. van egy különleges módja, hogyan fest. They had a specific style of Van egy getting speciális stílusuk, the way to get out the message. az, hogy hogyan jelenítik meg az üzenetet. And for me to look at, for instance, this picture, És számomra, ahogyan ránéztem erre a képre, homologous structures, homológiai struktúrákra, the claim can be made that common features ez lehet, hogy azt jelenti, hogy közös jellemvonások, is basically due to common designer. a közös alkotó miatt vannak. Now, neo-Darwinists Az új darwinisták predicted that these homologous structures megjövendölték, hogy a homológ struktúrák would have been built via homologous genes. homológiai géneken keresztül épülnek In fel. other words, the same genes would bring about these similar anatomical patterns. Szóval ugyanazok a gének hozzák létre a hasonló anatómiai mintákat. And it would be built by homologous developmental pathways. Amelyek homológiai fejlődési folyamatokban épülnek fel. But modern DNA sequencing De a modern DNS szekvencia has shown this prediction to be actually wrong. bemutatta, hogy ez a jövendőlés téves volt. Biologists are now learning A biológusok azt tanulják most, that homologous structures can be produced by different genes hogy a homológ struktúrákat különféle gének alkothatják, and may follow different developmental pathways. amelyek különböző fejlődési folyamatot And követnek. everything I'm going to say has all the research behind it. So if you don't believe me, you're not going to believe the research. Szóval bármi, amit mondok, az mind kutatások eredményei, hogyha nem hisztek nekem, akkor igazából a kutatási eredményeknek nem hiszek. So different- Ott vannak az eredmények fönn a kéten. Different genes are producing homologous structures. Szóval azt mondják, hogy különféle gének mégis homológus struktúrákat alakítottak ki. Such an instance would be the fruit fly Egy ilyen példa a muslincák and esete or the wasps, és a darazsak, which arose from entirely different developmental pathways. amelyek teljesen különböző fejlődési folyamat révén jöttek létre. Therefore, this discovery Szóval ez a felfedezés, that homologous structures hogy homológiai struktúrák, can be produced by different developmental pathways homológiai struktúrákat különfajta fejlődési folyamatok révén is létre lehet hozni, contradicts the Darwinian idea ellentmond a darwini gondolatnak, that all vertebrates share a common ancestor. ami azt mondta, hogy minden gerinces közös őstől származik. But more surprisingly De még nagyobb meglepetésünkre was the discovery that in many cases volt egy olyan felfedezés, ami bemutatta, hogy nagyon sok esetben the same gene ugyanaz a gén helped to produce different adult structures. különböző felnőtt struktúrákat hozott létre. In the previous one, Az előző esetben different genes brought up
same patterns. Különböző gének ugyanolyan mintát hoznak létre, In this case, és ebben az esetben same genes are producing different structures. ugyanolyan gének különféle struktúrákat hoznak létre. And this is big És ez eléggé óriási, because Darwinism mert a darwinizmus basically predicts azt jövendölte meg, that non-homologous or analogous genes, hogy nem homológus, vagy pedig analógus gének, I'm sorry, structures, bocsánat, struktúrák, are basically the result from non-homologous or analogous genes. nem homológus vagy analógus géneknek az eredménye. For instance, Például you take the eye of the squid. megnézed megnézed például a tintahalnak a szemét, You take the eye of the fruit fly. megnézed a muslincának a You szemét, take the eye of the mouse. megnézed az egérnek a szemét, And it is absolutely remarkable. és nagyon jelentőségteljes, hogy You kinéznek. take a look and the fruit fly has a compound eye. Láthatod azt, hogy a muslicának egy nagyon összetett szeme van. It has dozens of lenses. Számtalan Separate lencse van lenses. benne, különféle különböző lencsék. The squid and the mouse both have single lens camera eyes. De mind a tintahalnak, mind pedig az egérnek pedig egy lencsés szeme van. But they developed along very different pathways De ezek mindkettő különfajta úton fejlődtek ki, and are actually wired differently from each other. és egymástól különbözőképpen is épülnek fel. And as we write, És ahogyan le is írtuk, fascinatingly the same gene lenyűgöző módon ugyanaz a gén is involved in the development of all of the three eyes. vesz részt mind a három szemnek a kifejlődésében. Absolutely amazing, and it shatters Darwinian evolution as Ez we know it. teljesen lenyűgöző és megrázza a darwini evolúciót. And Stephen Gould, who was a very, very famous evolutionist, És Stephen Gould, aki nagyon híres evolucionista volt, he commented about it and he said, ezt úgy kommentálta, hogy azt mondta: az evolúció általános nézete alapján váratlan és őszintén felülvizsgálandó, mert újra gondolásra kényszeríti számos korábbi bizonyosságot. David Wake, David Wake, an evolutionary biologist at the University of California, egy evolúcionista biológus a Kaliforniai Egyetemről, taking all the discoveries of anatomical homology, megfogta az összes felfedezést az anatómiai homológiáról, and he said, és a következőt mondta: az egyetlen kiút ebből a dilemmából az, hogy nem beszélünk többet a homológiáról. Azt is mondta, let us ignore it and try something else. csak tegyük figyelmen kívül és beszéljünk valami másról. Azt is mondta, hogy a homológia nem bizonyíték az evolúcióra, nem is szükséges, hogy megértsük a homológiát annak érdekében, hogy elfogadjuk vagy megértsük az evolúciót. So, interesting. Tehát érdekes? I don't know how it's about you, but when I was studying science in my school, Nem tudom, hogy mi a helyzet veletek, de amikor én tanultam tudományokat az iskolában, in the science textbooks, a biológia könyvekben, this was one of the examples that were proofs of Darwinian evolution. ez volt az egyik dolog, ami azt mondta, hogy ez bebizonyítja a darwini evolúciót. And current scientific discoveries actually disprove it. És a jelenlegi tudományos felfedezések megcáfolják ezt. Where people say, let us ignore it and find something else. Amikor az emberek azt mondják, jó, akkor hagyjuk figyelmen kívül és találjuk valami mást. But do you think anatomical homologies as proof for Darwinism? De mit gondoltok, az anatómiai homológia bizonyíték a darwinizmusra? And do you think that it will be taken out of the science textbooks in school? És aztán emiatt mit gondoltok, ki fogják venni a biológia könyvekből az iskolákban? No. Nem. It is going to remain in the science textbooks. Ott fog maradni. Let's continue with molecular homology. Folytassuk a molekuláris homológiával. With the advent of molecular biology, A molekuláris biológiának a megérkezésével DNA sequencing techniques a DNS szekvenciáknak a technikája became available, elérhetővé vált, which meant that the confirmation for the traditional anatomical phylogenetic tree, that was a long sentence, yes, the confirmation megerősítette for the traditional
hogy a hagyományos, an anatomical phylogenetic tree. anatómiai, filogenetikai fa, You remember the tree of life? emlékeztek az életfája, Could be compared ezt össze lehet hasonlítani with an independently created molecular tree. egy függetlenül alkotott molekuláris fával. So how are you going to have a tree of life? Szóval, hogyan lehet megkapni az életfáját? Something that is based upon anatomical patterns, Valami, ami anatómiai minták alapján épül the fel, way will look like, az az, hogy hogyan néznek ki a dolgok, but also about molecular homologies. de ott van a molekuláris homológia is. And basically the key idea És a kulcs gondolat was that the more closely related two species were, az, hogy két faj minél jobban közelebb volt egymáshoz, minél szorosabb kapcsolatban állt the egymással, more alike their DNA, annál jobban hasonlított a DNS-ük, the RNA, az RNS-ük, and other protein sequences. és más fehérje sorozatok és szekvenciák. So it is being taught Szóval azt tanították, that chimps and human beings share 98% of it. hogy a csimpánzok és az emberi lények 98%-ban közös géneket osztanak meg. And for this reason, we are all related to chimps and all of it. És ennél az oknál fogva mindannyian rokonságban állunk a csimpánzokkal. Darwinists say A darwinisták azt mondják, that just as it is with anatomical structures, hogy pontosan ahogyan az anatómiai struktúrákkal kapcsolatban láthatjuk, so molecules like protein, ugyanúgy a molekulák, mint például a fehérje, that all living people and organisms have in order to live and to survive, amely megtalálható minden szervezetben azért, hogy életben maradhasson és túléljen. there is this molecular homology in all of the organisms. Minden szervezetben megtalálható a molekuláris homológia. And I'm not going to repeat the cell and the DNA which I've already done. Nem fogom itt elismételni a sertet és a DNS-t, amiről már beszéltünk. And my question is this. A kérdésem az, This comes from United States National Academy of Science. ez az Egyesült Államoknak egy tudományos akadémiájáról származik, And they say, akik azt tanítják, regarding molecular homologies, amikor a molekuláris homológiáról beszélnek, ennek az egységnek az összeállítása és funkciója egy óriási érv fölötte. the code. A kód, ami azaz a DNS szekvenciákat másolt az aminósav szekvenciákba, lényegében ugyanazok minden élő szervezetben. Ennek az egységnek az összeállítása és funkciója egy óriási érv a közös ős mellett. So there's the standard code, which is the DNA, Szóval ott van az a standard kód, ami a DNS, and according to them, the standard code or the DNA is universal. és szerintük ez a standard kód, az a DNS, ez univerzális, egyetemleges. And so we are all related, Mindannyian rokonságban and állnak, they say it becomes a powerful argument és azt mondják, hogy ez egy óriási érv amellett, for the universal common descent. hogy egy univerzális, egyetemleges közös ősünk van. Also, Ugyanakkor they argue that the family trees constructed from molecular homologies, azt mondják, hogy the family trees constructed from a molecular családfa homologies az a molekuláris homológiából is épül fel, match the family trees, ami resembles, is the ami same, hasonlít a családfára, are constructed from anatomical homologies. ami anatómiai homológiából épül fel. And the United States National Academy of Science says regarding these family trees, És az Egyesült Államok National Academy of Science azt mondja, hogy ezek a családfák you can continue. mioglobinból és hemoglobinból épülnek fel. Teljesen egyetértésben azzal a megfigyeléssel, a paleontológiából és anatómiából származik, a közös ős tekintetében az adott szervezet esetében. A következtetés az volt, a molekuláris biológiából származó bizonyítékok az evolúció mellett elsöprőek és gyorsan nőnek. It is, they say, over
overwhelming. Azt mondják, hogy elsöprőek. And they say the evidence is growing quickly. És azt mondják, hogy a bizonyítékok gyorsan nőnek. Evolution teaches that all forms of life come from a single universal common ancestor. Az evolúció azt tanítja, hogy az élet minden formája egy közös őstől származik. Then we should expect to find the same code in every form of life today. És ezért meg kell, hogy találjuk ugyanazt a kódot minden élő szervezetben. Do you think that there is a reply? Mit gondoltok, van erre válasz? Do you think that scientific discoveries the past 20-30 years Mit gondoltok, hogy az elmúlt 23 évben a tudományos felfedezés it says something else? mondott valami mást is? Well, you remember, just as with anatomical homologies, Ugyanúgy, ahogy az anatómiai homológiában, similarities do not necessarily need to result from common ancestry. ugyanúgy Similarities a hasonlóságok do not necessarily need to result from common ancestry. nem szükséges, hogy ugyanattól a közös őstől származzanak, But it can have a simply common functions. hanem lehet, hogy csak egy közös funkciójuk van. As I said previously, Ahogy korábban is mondtam, if Darwin's tree of life hogyha Darwinnak az életfája is accurate with universal common descent, az pontos az egyetemes közös ősre, then the anatomical tree akkor az anatómiai fa and the molecular tree need to és a be what? molekuláris fának is milyennek kell lennie? One and the same. Ugyanannak. If the anatomical tree is showing you universal common descent, Hogyha az anatómiai fa azt mutatja, hogy van egy univerzális közös ős, molecular homology needs to do the same thing, and akkor they a need to, molekuláris homológiának is ugyanazt a dolgot kell and it tennie. has to be basically one and the same tree. És ezeknek ugyanannak a fáknak kell lenniük. But evolutionary biologist Michael Lynch says De az evolúciós biológus Michael Lynch azt mondta, hogy az elemzések különböző gének alapján, és még különböző elemzések ugyanolyan gének alapján a filogenetikai fák sokféleségét mutatják. very, very interesting. Nagyon érdekes. A family tree Egy családfa, based on anatomy ami az anatómián alapul, may show one pattern of relationship, talán egyfajta minta szerinti kapcsolatot mutat, while a tree based on either DNA or RNA míg egy olyan fa, ami a DNS-en vagy pedig az RNS-en alapul, may show quite another. eléggé másmilyen fát mutat be. Our question is, A kérdésem az, which tree is correct then? akkor most melyik fa a helyes? The anatomical tree Az anatómiai fa, or the molecular tree? vagy a molekuláris fa? It becomes even more interesting. Ez még érdekesebbé válik. Even more interestingly, Még érdekesebb, a family based on one protein, az alapján, a family tree based on one protein hogyha egy családfa egy fehérjén alapul, may differ from a family tree különbözhet egy olyan családfától, based upon another or a different protein. amely egy másmilyen fehérjén alapján épül fel. And sometimes, És néha, when two different laboratories amikor két különböző laboratórium analyze the same protein, elemzi ugyanazt a fehérjét, which protein? melyik fehérjét? The same, Ugyanazt a fehérjét, they produce different family trees. különböző családfákat hoznak létre. How? Hogy? Very interesting question. Nagyon érdekes kérdés. Very, very interesting question. Nagyon érdekes kérdés. Now we need to understand where we are. Meg kell értenünk, hogy hol vagyunk. You say, what about the argument from universal, that the code is universal? Feltehetjük azt a kérdést, hogy és akkor mi a helyzet azzal az érvel, hogy a kód az egyetemes? What should we do Mit kellene tennünk with the argument azzal az érvel, that a universal genetic code amely szerint egy univerzális genetikai kód actually points to a universal common ancestor? egy univerzális közös ősre mutat? Well, my question is Nos, a kérdésem az, the genetic code universal?
Vajon a genetikus kód az tényleg univerzális, tényleg egyetemleges? Well, in 1985, 1985-ben molecular biologists discovered molekuláris biológusok felfedezték at least 18 different genetic codes legalább 18 különböző genetikai kódot in various species. különböző fajoknál. I was taking a look at before I came here Ezt megnéztem, mielőtt ide jöttem. at the site of National Center for Biotechnology Information, where they have all the storage for the different genetic codes. Azon az oldalon, amit a National Center for Biotechnology Information-nek nevezünk, The site was updated the last time in 2013, ezt az oldalt utoljára 2013-ban frissítették, and they had found 26 different genetic codes. és 26 különböző genetikai kódot találtak. They are very much different from the standard code, És nagyon nagy mértékben különböztek a standard kódtól, and scientists are actually coming to the conclusion, és a tudósok arra a következtetésre jutottak, although not everyone is jumping on the train yet, noha nem mindenki ugrott már fel erre a vonatra, that it seems to be the case hogy úgy tűnik, hogy az a helyzet, that the genetic code turns out to be not universal. hogy a genetikai kód mégsem univerzális. Which leads us to the next heartbreaking question. Ami elvezet bennünket a következő szívösszeszorító kérdéshez. If the argument was Hogyha az az érv, that a single common genetic code hogy egy egyszerű, közös genetikai kód implied one single origin of life, leading us elvezet bennünket to one single origin of life, az élet egyszerű, egyfajta eredetéhez, which would be the universal common descent, ami az univerzális közös ős lenne, do multiple codes vajon akkor a többfajta kódok imply multiple separate origins? többfajta eredethez vezetnének el bennünket? What does it do with the tree of life? Mi a helyzet akkor az élet fájával? If the tree of life did not have one single origin of life, Hogyha az élet fája nem egy egyszerű eredetből származik, but 26, hanem 26-ból, at least 26 different trees of life, legalább 26 fajta életfa lenne, what do you think happens with Darwin's tree? akkor mit gondoltok, mi történik Darwin fájával? It's about to go down. Igen, kidől. Hubert Joachim said, Hubert Jaki azt mondta, hogy a standard genetikai kód átláthatóságára gyakran hivatkoztak bizonyítékként, mint az élet eredetének egyetlen egy eseményére. Az érme másik oldala az az, hogy a különféle genetikai kódok létezése bizonyíték arra, hogy az élet eredete több eseményből származik. how many trees do we now have? Akkor most már hány fa van? Or how many bushes do we have Vagy akkor now? hány bokrunk van? Because the tree is about to go down. Mert úgy tűnik, hogy a fa az kidől. We don't have one tree. És már nincs egy fánk, We have a lot of different trees. hanem nagyon sok különféle fánk van. And what is even more És fascinating, ami még lenyűgözőbb, and another problem with molecular homology, és a másik probléma a molekuláris is the homológiában, presence of unique genes, az egyedül álló géneknek a jelenléte, which have no known relationship to any other genes in the present cells. amelyeknek nincsen semmilyen kapcsolata más génekkel a jelenlevő sejtekben. These genes are called orphan genes. Ezeket a géneket nyitott leolvasási géneknek nevezzük. This is a huge problem for Darwinism, Ez egy eléggé nagy probléma a darwinizmus számára. because according to the theory, Mert a gondolat szerint, teória szerint new genes arise from old genes by mutation. az új gének a régi génekből származnak mutáción keresztül. And this process should leave a lot of evidence behind. És ez a folyamat mögött eléggé sok bizonyíték áll. Clues that would allow us to figure out, Ami ahhoz vezet bennünket, hogy azt gondoljuk, and to discover hogy felfedezzük,
how these genes have actually evolved Hogy akkor most ezek a gének valójában hogyan fejlődtek? and the ancestry of the genes. És a géneknek az ősével mi a helyzet? But this absolutely amazing genes, De ezek a lenyűgöző gének, who I am in love with, akikbe teljesen belezúgtam, because it is in me and it is in you also, mert ezek bennem vannak, és benned is benned vannak. and we are coming to that soon, Ehhez nem sokára elérünk. these genes are just there. Ezek a gének egyszerűen ott vannak csak. And if they are just there, És hogyha csak így ott vannak, it means that they could not evolve from anything else. ez azt jelenti, hogy nem lehetséges az, hogy bármi másból fejlődtek volna ki. They don't have any ancestry genes. Nincs ős génjük. And to this, És ehhez Russell Doolittle says, Russell Doolittle azt mondta, az, hogy honnan jönnek ezek az egyedi szekvenciák, és hogy mit csinálnak, zavarba ejtő misztérium marad. it is a baffling mystery Ez egy eléggé zavarba ejtő misztérium. because Darwinism teaches Mert a darwinizmus azt tanítja, that there needs to be older genes that have come about by mutation, but these genes are just there. hogy ott kell legyenek régebbi gének, amiknek a mutációja révén új gének jönnek létre, de ezekkel a génekkel kapcsolatban azt vettük észre, hogy egyszerűen csak ott vannak. Molecular biologist Naomi Sue Molekuláris biológus Naomi Sue asking the same question. ugyanezt a kérdést tette fel. Why is it Miért van az, that so many today, hogy olyan sokan ma these different orphan genes, ezek a nyitott leolvasási keretű gének show no similarity to each other? semmi hasonlóságot sem mutatnak egymás iránt? Why is it that we do not find today Miért van az, hogy ma nem találunk any of the necessary intermediate sequences semmilyen szükséges közbenső szekvenciát, that must have given rise to these orphans? amelyek révén létrejöttek volna ezek a nyitott leolvasási keretű gének? This is absolutely amazing and this is huge. Ez egy hatalmas gondolat. Continued research has shown További kutatások megmutatták, that the total number of orphan genes hogy a teljes száma ezeknek a géneknek, recognized at the present moment amelyeket most már felismertek, may be as high olyan sok lehet, olyan magas, as 10 to 30% of all known genes. a 10-től a 30%-ig kiadja a ma ismert géneknek a számát. And 30% of all the known genes are just there. És a ma ismert géneknek a 30%-a egyszerűen csak így ott van. And people are starting to realize that naturalistic processes És az emberek elkezdték észrevenni azt, hogy a természetes folyamatok cannot answer this question. nem tudják ezt a kérdést megválaszolni. Because they do not have ancestral genes Mert nincsenek ősi génjeik, out of which they could have evolved from. amiből származhattak volna. I believe a more plausible explanation for the orphan Azt genes gondolom, hogy a valószínűség magyarázat ezekre a génekre goes together with the evidence összhangban áll azzal a bizonyítékkal, that they are simply part of the original creation hogy egyszerűen az eredeti teremtésnek a részesei, which was designed by the designer. ami egy terv volt a tervezőtől. After all, you need to choose chance or design. Mert hát végül is két dologból választhatunk, vagy a véletlen, vagy a tervezettség. My question to you is, A kérdésem hozzátok az, what happens with Darwin's tree? mi történt Darwin fájával? It's not growing. Most már nem növekszik. I believe it is being obliterated. Azt gondolom, hogy ez kezd Obliterate, destroyed. tönkre menni, felrobbanni. Hiroshima. Doolittle made the provocative claim. Doolittle egy nagyon provokatív állítást tett. The history of life cannot properly be represented as a tree. Az élet történelmét nem lehet helyesen úgy bemutatni, mint egy fát. John Dupree said, John Dupree azt mondta, there is a revolution taking place in biology. a biológiában egy forradalom történik most. And our standard model of evolution is under enormous pressure. A jelenlegi standard modellje az evolúciónak hatalmas nyomás alatt van. And Michael Rowe said, És Michael Rowe azt mondta, the tree of life
Az élet fája, is being politely buried. az élet fáját udvariasan eltemették, We all know that. és ezt mindannyian tudjuk. He continues, És aztán folytatja, what's less accepted amit kevésbé fogadnak el, is that our whole fundamental view of biology needs to change. az, hogy az egész alapvető biológiai nézetünknek meg kell változnia. Why? Miért? Anatomical homologies, Anatómiai homológia, molecular homologies, molekuláris homológia, the orphan genes, ezek az orfangének, instead of being arguments for Darwinian evolution, ahelyett, hogy a darwini evolúció mellett érvelnének, are arguments against Darwinian evolution. ehelyett a darwini evolúció ellen érvelnek. I'm not saying this. Nem én mondom ezt, They are saying that. ők mondják And ezt. they are evolutionists. És ők evolúcionisták. So if you want to be angry at me, Szóval, ha rám akartok mérgesek lenni, don't be angry at me. ne rám legyetek mérgesek, I'm just reading. én csak olvasok. Or she's reading. És én is olvasok. So you want to be angry at me? No, be angry at her. Szóval ne rám legyetek mérgesek, hanem rájuk. We are not going to have a clip. Most nem fog mutatni klippet, But basically there are 6 experts that are sitting and discussing the origin of life. de alapvetően egy klipben láthatunk 6 szakértőt, akik az élet eredetéről beszélnek. All the experts you can ever imagine. Mindazok a tudósok, szakértők, akiket el tudsz képzelni. Richard Dawkins and all of Richard this. Dawkins és ezek a nagy koponyák. Or you want to have the clip? Vagy be akarjátok nézni? No. Nem. Okay. Rendben. We are going to take a look at embryology and then we're going to have our break. Szóval megnézzük most az embriológiát, és aztán szünet lesz. Embryology was the main argument that Darwin argued for. Az embriológia volt a fő érv, ami mellett Darwin érvelt. For common descent. Amellett, hogy tényleg egy közös ősünk lenne. He said, Azt mondta, embryology is to me az embriológia számomra by far the strongest single class of facts in favor of change of form. messze a legerősebb tényeknek az osztálya, amelyek a formációk változása mellett szólnak. Embryology is the study of the development and formation of embryos. Az embriológia az embriók fejlődését kutatja. Plants or animals Növények vagy állatok in the earliest stages of life. az élet korábbi szakaszaiból. And the argument is basically that in the earliest stages of development, És az érv úgy szól, hogy a fejlődésnek a korábbi szakaszaiban, when it comes to the embryo, amikor az embrióról beszélünk, they were having certain similarities. bizonyos hasonlóságokat tükröztek. And this has to do with vertebrate animals. És ez a gerinces állatoknál figyelhető meg. And Ernst Haeckel, who was Darwin's popularizer in Germany, És Ernst Haeckel, aki Darwinnak a népszerűsítője volt Németországban, he made some drawings of these embryos. csinált néhány rajzot ezekről az So embriókról. you have the fish, Itt van a hal, you have the salamander, szalamander, you have all kinds of animals, including a baby, mindenfajta állat, beleértve aztán még a human baby, az emberi embriót is. a human embryo. And according to the drawings, És a rajz szerint he was arguing that because the embryos in the earliest stages of life amellett érvelt, hogy mivel az embriók az élet korai fejlődési szakaszában were so similar, annyira nagyon hasonlítanak, it is an argument and an evidence for universal common descent. ez egy érv és egy bizonyíték az egyetemes közös ős mellett. How many of you have seen these drawings in your textbooks or in your child's textbooks? Hányan láttátok már ezt a rajzot a bioszkönyvetekben, vagy pedig a gyereketek könyvében? Good. Nagyon jó. So you have seen them all. Szóval láttátok ezt mindannyian. I saw it in my textbook. Én is láttam ezt az én bioszkönyvemben. And I can see that this is literally everywhere. És azt gondolom, hogy ezt már tényleg mindenütt megtalálható. My science teacher Az én tudományot tanító tanárom was giving us a presentation about embryology. egy előadást tartott az embriológiáról. And she was speaking about Haeckel's embryos and drawings. És Haeckelnek a rajzairól beszélt. And she was claiming that because they look similar, És azt mondta, hogy mivel annyira hasonlóan néznek ki, this is proof for Darwinian
evolution. Ez egy bizonyíték a darwini evolúció mellett. This was a stinking fish for me. Ez egy eléggé büdös hal volt számomra. So as you know me, I went home. Szóval, ahogy ismertek, hazamentem, I did my research. és elkezdtem kutatni. Because whenever discover a stinking fish, Mert amikor a hal bűzlik, you don't want to eat it. akkor nem akarod megenni. You need to throw it out. Ki kell dobni. And to my big És surprise, nagy meglepődésemre, Haeckel's drawing was nothing else than a fraud. Haeckelnek a rajzai nem volt semmi más, mint csak egy Fraud. hamisítás. Haeckel was probably a zealous Darwinist Haeckel egy nagyon erős darwinista volt, who was looking for evidence for his theory. aki bizonyítékot akart keresni a saját teóriája mellett. And he exaggerated it so much És annyira belejött, that the embryo needed to look like everything was similar. hogy azt mondta, hogy az embriókban mindennek hasonlítania kell. Whether he did that purposefully or not, Akár tudatosan csinálta céllal, akár nem, it is up to you to decide it. rajtatok áll, hogy eldöntsétek. But already in 1894, De már 1894-ben an embryologist at Cambridge University a Cambridge-i Egyetemről egy embriológus, by the name of Adam Sedgwick, he challenged Darwin's embryology theory. akit Adam Sedgwicknek hívtak, ő kihívás elé állította Darwinnak az embriológiai teóriáját. And he's actually funny. Eléggé vicces. He says, I can distinguish Azt mondja, különbséget tudok tenni between a chicken and a duck embryo on the second day. egy csirke és egy kacsa embrió között a második napon And he már. says about embryos of chicken and shark, he said, És azt mondja, hogy egy csirke és egy cápa embrió, there's no stage of development közöttük nincsen semmilyen fejlődési szint, in which the unaided eye would fail to distinguish with ease. So the eye, amin keresztül a szemünk, that doesn't have any help, ami nem kap semmilyen segítséget, even that person that doesn't have any help would be able to distinguish that there is a difference between a chicken and a shark. szóval még egy olyan személy, akinek semmilyen segítséget nem kap, még ő is különbséget fog tudni tenni egy csirke és egy cápa embrió között. And interestingly, És nagyon érdekes, what Haeckel did, hogy amit Haeckel csinált, and also what the Darwin was using, és amit Darwin is használt, they actually left out the earliest stages of development. igazából a fejlődés legkorábbi szakaszait kihagyták. But that is the very reason for why they say evolution is true. De hát igazából emiatt mondták azt, hogy az evolúció igaz. But the reason why this omission was taking place De az ok, hogy miért vették ki a korai fejlődési szakaszokat, is the critical. az eléggé fontos. Because they had so much differences already there and then. Mert már akkor olyan sok különbséget lehet észrevenni. And in 1996, És 1996-ban Dr. Michael Richardson Dr. Michael Richardson, and an international team of scientists, egy nemzetközileg elismert tudós, they were comparing Haeckel's drawings összehasonlította Haeckelnek a rajzait to his founding and his discoveries about embryos and the development. az ő felfedezéséről, amit az embriókkal kapcsolatban csinált. And this is what he found. És ezt találta. Do you find any difference between Haeckel and Richardson? Láttok bármi különbséget is Haeckel és Richardsonnak a rajzai között? Absolutely. Elég nagyot. Richardson said, Richardson azt mondta, writing in journal Science, which is perhaps the most authorized journal in the entire world, amikor egy tudományos folyóiratba írt, ami talán a leghíresebb az egész tudományos világban, he says it looks like it's turning out to be. azt mondja, úgy tűnik, hogy Looks like to turn out to be one of the most famous fakes in biology. ez volt a leghíresebb hiba a biológiában. My question is, A kérdésem az, why are our science school textbooks, az iskolában, a tudományos könyvekben why are they still teaching Haeckel's miért tanítják még mindig Haeckelnek a rajzait and the embryos az embriókkal kapcsolatban,
which is actually one of the most famous fakes within the entire field of biology. Ami igazából az egyik legnagyobb hamisítás az egész biológia történelmében. Perhaps it is because it is the single most closest evidence for Darwinism. Talán azért, mert ez az egyetlen legközelebbi bizonyíték a darwinizmus mellett, Which is even a fraud ami csak egy hamisítvány, and a fake. egy hibás. Ask yourself that question. Kérdezzétek meg magatoktól ezt a kérdést. We have been taking a look at anatomical homologies. Megnéztük az anatómiai homológiát, We've been taking a look at molecular homology. a molekuláris homológiát, And we've been taking a look at embryology. és megnéztük az embriológiát. Three main arguments for Darwinian evolution. 3 nagy érv a darwini evolúció. Milyen mellett? And I don't want you to make any choice here. És nem akarom, hogy most itt döntést hozzatok, választatok. But so far we have seen that all the cards are stacked against the Darwinians. De eddig azt láthattuk, hogy a kártyák a darwinizmus ellen vannak. Not because of the lack of science, Nem a tudomány hiánya miatt, but because of science hanem a tudomány miatt. and the discoveries. És a felfedezések miatt. Now we are going to have a break. Most lesz egy szünet, We're going to eat, enni fogunk, and then we're going to continue. és utána folytatjuk. We're going to continue with random mutations. A véletlenszerű mutációval, We're going to continue with natural selection, a természetes kiválasztódással, and we are going to end with the fossils. és a fosszíliákkal fejezzük be. And we are going to see where we are going to end up. És meglátjuk, hogy hol fogjuk befejezni. My question is A kérdésem az, the emperor naked? a császár meztelen? We will see. Meglátjuk. Let us close with a word of prayer. Fejezzük be egy rövid imával. Father in heaven, Mennyei Atyánk, once again it's been a tough presentation, eléggé nehéz előadás volt, but you have been with us, de velünk voltál, and we are thankful for guiding us. és hálásak vagyunk a vezetésedért. We pray for these thoughts to be pondered upon by the people who listen to it. Azért imádkozunk, hogy ezeken a gondolatokon elgondolkozzunk, And may you be with us in the next presentation as we are talking about very, very interesting things. és légy velünk a következő előadásban is, ahol mikor nagyon érdekes dolgokról fogunk beszélni. Thank you, Father, for guiding us. Köszönjük, Atyánk, hogy vezetsz bennünket. We pray in Jesus' name. Jézus nevében imádkoztunk. Amen. Amen.